Jó estét kívánok, köszöntöm Önöket, ez itt az Esti Start. Alakítson a kockás köröket, és tűzzenek ki fekete zászlót az iskola épületére. Többek között ezt kérte a pedagógusoktól a Tanítanék mozgalom a pénteki sztrájk kapcsán. Törlei Katalint köszöntöm, jó estét kívánom. Jó estét kívánok. Új szimbólumok? Új célok? Nem. A célok megmaradtak, és az eddigi szimbólumainkat szeretnénk továbbra is felhasználni. A mai napon túl vagyunk egy meg nem valósult első egyeztető tárgyaláson a kormánnyal. A kormány nem ment el. A kormány ugyanis megint elkövette ellenünk ezt a meglehetősen pökhendi és döbbenetes dolgot, hogy még csak nem is jelezte, hogy akkor valóban nem küld senkit, ami a civil közoktatási platform tárgyaló delegációja ott várta a megjelölt helyen a kormány képviselőjét. Bocsánat, hogy elkérdezek, de mi alapján számítottak arra, hogy elmennek? Nézze, a meghívó levelet elküldtük időben, erre egyébként Balogh miniszter titkársága reagált is, sőt, technikai egyeztetésre a CKP szóvivői be is mentek a minisztériumba. Ezt egyébként aztán a minisztérium sajtóközleménye teljesen elferdítve tartalmi tárgyalásnak állította be, és ismét a kerekasztalba invitáltak bennünket. De azt nem mondta ki senki, hogy nem fognak eljönni. Tehát mi úgy gondoltuk, hogy ha már elhívtuk a kormányt a tárgyalóasztalunkhoz, akkor tartozunk annyival magunknak és az ügy komolyságának, hogy mi felkészülten vártuk őket, nem jöttek el. Ez azt is jelenti, hogy a héten, pénteken élesednek a programok. A pedagógusok demokratikus szakszervezete 2 órás figyelmeztető sztrájkot hirdetett reggel 8 és 10 óra között. A Tanítanék mozgalom pedig az egész napra szolidaritási napot hirdetett meg. És erre a reggeli 2 órára javasoljuk azt a kollégáinknak, az összes résztvevő oktatási nevelési intézményben, hogy a kockás szimbólumunk felhasználásával kockás köröket hozzanak létre. Ezzel növelhetjük a szervezettségünket. Olyan iskolák is, akik eddig izoláltak voltak, hallathatják a hangjukat, a kommunikáció javul és kétoldalúvá válik, és valóban együtt gondolkodhatunk azon, hogy egyrészt milyen módon erősítsük meg ezt a 12 pontot, milyen részei fontosak, és hogyan lehetne őket még jobban promotálni, másrészt pedig, hogy együtt, még jobban együtt működve, hogyan tudunk nyomást gyakorolni. De hogyan lehet? Tehát akkor hogyan lehet? Mi a cél? Mit tudnak még tenni annak érdekében, hogy ténylegesen nyomást gyakoroljanak a kormányra? Hát egyrészt azt gondolom, hogy az egyre jobban szerveződő pedagógus társadalom az egyre nagyobb erő. Egy második lépésben azt is kérjük, hogy ezek a körök nyíljanak ki, és fogadják be a szimpatizáns szülőket és egyéb támogatókat. És a Tanítanék mozgalom egyébként már eddig is megszólított még az ágazaton kívüli szervezeteket is. Tehát olyan szakszervezetekkel alkotunk most már akciószövetséget, mint az energiaiparhoz tartozó EVDS, a közművelődési szakszervezetek, a szociális szféra, és ez az egész 15-ei nap egyfajta ilyen társadalmi összefogásról fog szólni. A tanárok feketében és kockásban fognak az iskolájukban tiltakozni, és egyébként egyben szolidaritást vállalni az egészségügyiekkel, és azt várjuk, és azt kérjük a társadalom többi tagjától is, hogy ők maguk is legyenek szolidárisak a közoktatás megjavításáért küzdőkkel, illetve az egészségügyben a helyzet javításáért, a szociális szférában a helyzetük javításáért küzdőkkel. És arról, amit Balogh Zoltán mondott, hogy padhelyzet van, hogy önök nem mennek a kerekasztalhoz? Mai nap, de már talán tegnap is keringenek a Facebookon, illetve a különféle fórumokon azok az infografikák, amikben megpróbáltuk érzékeltetni, hogy mennyire hamis az a kép, amit a kormány állít arról, hogy az ő köznevelési kerekasztaluk lenne valami egészen komoly össztársadalmi fórum, ahol a közoktatás problémáiról lehetne beszélni. A civil közoktatási platformban 58 szervezet vesz részt, ezek érdekképviseleti szervezetek, tehát az oktatási szakszervezetek is mind benne vannak, mozgalmak, hálózatok, szakmai szervezetek és egyéb az oktatáshoz kapcsolódó szervezetek, szülői és diák szervezetek. Nem gondolom,
gondoljuk, hogy alacsonyabb rendű lenne ez a platform. Azt is többször elmondtuk, hogy miért tartjuk illegitimnek a diktátummal létrehozott, ránk erőltetni kívánt kerekasztalt, ahol egyébként most már 2 hónapja állítólag több ezer órában folyik a munka, de használható eredményt nem nagyon láttunk. De ön látja majd a pénteki tüntetéseket, egy látja maga előtt, hogy mi lesz majd péntek után? Látom. Miben bízik? Egyrészt azt hirdettük meg március 15-én, hogy egyre fokozzuk a nyomást. Most egy 2 órás munkabeszüntetésre készülünk, és a jövő héten pedig a pedagógusok szervezetének a sztrájkbizottsága már egész napos sztrájkot hirdetett, és mi azt is támogatjuk. Lesz még folytatás. Lesz. Köszönöm szépen, hogy itt volt, és ezt elmondta nekünk.